Sziasztok, Ivko Judit vagyok, és az egyik csoporttagunk Berta Etelka vetette fel azt a kérdést, hogy milyen olyan segédeszközök vannak, amik a székből való felállást segítik. Nagyon örültem ennek a kérdésnek, és megpróbáltam összegyűjteni nektek azokat a lehetséges eszközöket, amik a székből való felállásban tudnak segíteni. Egyáltalán miért nehéz felállni a székből? A magyarázat az, hogy az ülés során a súlypontunk, a testünknek a súlypontja nagyon alacsonyan van, és ezt az alacsonyan lévő súlypontot kell saját izomerőnkből felküzdeni egy magasabb pozícióba. Hogyha nem elég erősek a lábizmaink, akkor bizony elkér a segítség, a segédeszköz a székből vagy fotelból való felálláshoz. Gondoljatok csak bele, hogy hány izomcsoportnak az együttes koordinált munkájára van ahhoz szükség, hogy fel tudjunk állni a székből vagy a fotelból. Érintettek a lábizmok, a csípőtájékon lévő összes izom, a hátizmok, a hasizmok, tehát szinte a testünk minden izmának egy ilyen koordinált együttműködésben kell működnie, és hogyha ebben bárhol valamilyen hiba csúszik, akkor bizony nehéz felkelni a székből, és jól jön, hogyha van hozzá valamilyen segédeszköz. Illetve vannak olyan helyzetek, vagy vannak olyan állapotok, amikor fájdalommal jár a székből való felállás, akkor is jól jön a segédeszköz. Én ezeket a segédeszközöket most két csoportra osztottam, ez teljesen az én agyamból pattant csak ki, úgyhogy mindenki olyan csoportokba osztja, amilyen be a szíve diktálja. Én passzív és aktív segédeszközök csoportjába soroltam most ezeket az eszközöket. A passzív eszközöket azért neveztem el passzívnak, ugyanis ezek aktív segítséget nem nyújtanak, hanem megakadályozzák azt, hogy az ülés során a súlypontunk, a testünk súlypontja túlzottan alacsonyra süllyedjen. Az első klasszikus eszköz, amit mindnyájan ismerünk, ez a magasító párna, amit a beteg csípője vagy tompora alá helyezve, ugye nem süllyed le olyan nagyon-nagyon erősen a súlypont, hanem egy olyan szinten tartja ez a párna, amiből még könnyű felemelni a súlypontunkat, hogyha szükséges. Ugyanilyen, és gyakorlatilag az előző magasító párna csak zöldben, amikor nem a betegünket emeljük magasra, hanem az ülő alkalmatosságot, amiben ülnie kell, azt emeljük meg egy kicsit. Láthatjátok, ennek a fotelnek a lábai alatt van ez a 4 darab ilyen kis emelő műtyürke, ez szolgál arra, hogy a ülés közben a súlypontunk ne süllyedjen túlzottan alacsonyra. Nézzük akkor az aktív segédeszközöknek a sorát. Mint láthatjátok ezen a képen, ez egy ilyen beteg emelő szerkezet. Ez már ránézésre is egy professzionális eszköznek tűnik, tehát legfőképpen kórházakban, idősek otthonában tudnám ajánlani. A használatához szükség van a beteg kooperációjára, és szükség van a betegnek az izomerejére is, legfőképpen karizomra, majd a következő szlájdon mutatom a videót, hogy hogyan lehet ezt az eszközt használni. Én egyetlen egy rákfenéjének, vagy azt tartanám, hogy elég robosztus, tehát elég nagy helyet foglal el, ahol probléma a tárolás, ahol szűk helyek vannak, ahol nehéz manőverezni az eszközökkel, ott ez egy picikét bajos lehet. Nézzük meg a videót, vagy legalábbis a videónak az elejét, hogy hogyan kell. Láthatjátok itt, hogy egy kolléga betolja ezt a szerkezetet a székben ülő hölgyhöz, a hölgy ráteszi a lábait, megkapaszkodik, ugye befékezzük, hogy nehogy elmásszon, és a saját izomerejével kell, hogy felálljon. Amint felállt, kap a csípője alá egy ilyen támasztó valamit, amire aztán rá tud ülni. Látjátok, itt a sípcsontjánál van egy ilyen megtámasztó rész, ott tudja tartani magát a sípcsontjával is. A következő aktív segédeszköz az egy ilyen egyszerű, de nagyszerű segédeszköz, ami betegmozgató öv
néven fut. Ez egy borzasztó egyszerűen használható, könnyen megtanulható és nagyon sokoldalú kis segédeszköz, mivel könnyű és könnyen mobilizálható, hurcolható a szobák között, tehát nagyon-nagyon barátságos a használata. Nagyon erős, nagyon strapabíró anyagból készült, nagyon klasszak a varratai, és tényleg nagyon megkönnyítik a munkát. Meg kell jegyeznem, hogy kooperálnia kell a betegnek, tehát egy demens beteg esetén, akit nem tudok már együttműködésre bírni, annál, ha nem is ellenjavalt, de nagyon-nagyon meg kell gondolni, hogy használom-e ezt az eszközt, és hát értelemszerűen kell hozzá egy ápoló, kell hozzá egy segítő. Nézzük meg ezt a videót, vagy legalábbis ennek is az elejét, hogy hogyan működik. Itt 3 segédeszközt használ ez az ápoló ebben egy betegmozgatóövet, egy lábmozgatóövet és egy fordítókorongot. Itt most egy székből ágyba való ültetést láthattok, és itt van tulajdonképpen a legfontosabb momentum, hogy felteszi ezt a betegmozgatóövet a betegre, ez 3 különböző méretben kapható, tehát a beteg testméreteihez igazíthatjuk a méretét, jól meghúzzuk, hogy a mozgatási manőver során jól álljon, és ennek a segítségével tudjuk felsegíteni a székből a betegünket, és ennek a forgatókorongnak a segítségével pedig be tudjuk fordítani az ágyba. Ez egy rendkívül ilyen praktikus, nagyon jópofa kis szerkezet, és tudunk segíteni neki leülni. A következő eszközünk, amibe kell valljam, hogy nekem a leges-leges legjobban tetszett, ez egy rugós elven működő, felállást segítő eszköz. Nézzük meg, hogy mi mindent tud. Ez egy dinamikus eszköz, dinamikusan megemeli ülésből a súlypontot, rugóval működik, tehát nem elektromos, ez nagyon fontos, tehát nem vagyunk kitéve az elektromos áramhoz való hozzájutás nehézségeinek, és akkor segít, amikor szükség van rá. Amikor elindítjuk ezt a felállási mozdulatot, akkor segítő rá a rugónak az erejével, és a testsúlyunknak a 70%-át le tudja venni ebből az egész mozdulatsorból. Hordozható, 150 kg-ig használható, és amit láttok rajta, az a kis kék húzat, az levehető és mosható. Erről is van egy jópofa videó, nagyon tetszik nekem, mindenféle székre és ülőalkalmatra tehető, ráül az illető, és amikor indítja a felállás mozdulatát, akkor segít ez a rugó. Én egyetlen egy agályos dolgot látok benne, hogy látjátok majd, amikor leül az idős, vagy leül a beteg, akkor egy ilyen zökkenő mozdulat van, ami lehet, hogy egy picit ijesztő. Itt a testsúly alapján kell beállítani a rugónak az erősségét, és így segít ez a felállásban és leülésben. Az utolsó eszköz az egy teljesen elektromos, aktív felállás segítő eszköz. Ez egy olyan fotel, ami olyan pozícióba emelhető, vagy olyan pozícióba dönthető, hogy gyakorlatilag onnan már csak a lábunkat kell kiegyenesíteni, és úgy fel lehet állni. Ez elektromosan működik, tehát mindenképpen kell hozzá egy áramforrás. Nagyon jó tulajdonsága, hogy egyenletesen emel, és megállítható a mozdulat közben. Tehát, hogyha én bármi okból meg akarom állítani a mozdulatot, akár a felénél is, akkor megnyomom a gombot, és stop, abban a helyzetben, amiben megállítottam, megáll. Nagy darab, nem mobilis, tehát ezzel számolni kell, hogyha az ember ezt az eszközt választja. Erről is van egy kis videó, a működését, ugye itt mutatja a különbözőféle textíliákat, amivel lehet borítani, és mutatja a működését is. Látjátok, hogy nagyon nagy súlyokkal tesztelték, tehát megbízható, ez egy nagyon jó minőségű
eszköz, hogyha arról van szó, és gombnyomásra felemelkedik, gombnyomásra lesüllyed, akár a lábtámasz is fölemelhető, tehát egy nagyon kényelmes és nagyon jó, megbízható segédeszközről van szó. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, még egyszer nagyon köszönöm ezt a kérdést, nagyon örömmel veszem, hogyha kommenteltek a videó alá, hogy melyik eszköz tetszett nektek a legjobban, mi az, amit úgy gondoltok, hogy ti is tudnátok használni, és ott alul 2 oldalra szeretném a figyelmeteket felhívni. Az egyik a mi kis csoportunknak az oldala, a Betegmozgatás Facebook csoporté, ami a bit.ly/betegmozgatás címen érhető el, illetve különböző betegmozgató eszközöknek a leírása és használati videóit találhatjátok meg a www.betegmozgatás.hu oldalon. Köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem találkozunk legközelebb is.